Most már Nikóziában vagyunk, Ciprus fővárosában. Az a városnak az érdekessége, meg hát az egész országnak és a szomorú tragédiája is, hogy ketté van osztva, és ezáltal Európa utolsó ilyen ketté osztott fővárosa. Ha jól emlékszem, ezt a zöld, úgynevezett zöld vonalat 64-ben hozták talán létre. A 19. század végétől, az oszmánoktól átvéve a brit gyarmatbirodalom részévé vált. Szóval miután függetlenedett 1960-ban aláírtak egy egyezményt a görögök, a törökök, a britek meg a ciprusiak, hogy fenntartják a status quót, és minden félnek ez az egyezmény lehetőséget adott arra, hogy közbeavatkozzék, hogyha ez a status quo változna. Ugyanis Cipruson a 16. század óta van egy török kisebbség, akkor vált az Oszmán Birodalom részévé, és ugye, ahogy már mondtam, a 19. század végéig benne is maradt, és az utolsó egész sziget szerte végzett népszavazásból az jött ki, hogy talán akkor a sziget 18%-a volt török. Na most a 60-as évek közepén etnikai forrongások törtek ki, és voltak ilyen tisztogatások, több százan meghaltak mindkét félről. Ha jól tudom, akkor törökök Törökországba menekültek néhány ezren, talán lehet, hogy annyian nem. A görögök mindeközben, mármint a görög ciprusiak részben azt szerették volna, hogy Görögországgal egyesüljön Ciprus. Főleg a nacionalistább elemnek érthető okokból. És volt egy párt, aki ezt az ötletet támogatta, most elfelejtettem a nevét. Nincsen gyalogos lámpa. Nem értem, hogy lehet áttenni. Valaki tudja? Emberek az út rossz oldalán hajtanak. Mindenki? A 60-as években Görögországban létrejött egy katonai hunta, tehát autokrata rendszeret. Ez a katonai hunta támogatta az úgynevezett enózis gondolatát, ami azt jelenti, hogy Ciprus csatlakozott volna Görögországhoz. És azért, hogy ezt elősegítsék, megpucsoltatták az ciprusi embereiken keresztül a demokratikusan megválasztott ciprusi elnököt, aki fiatal korában támogatta az enózis gondolatát, de aztán rájött, hogy ez mégsem olyan jól tett talán. De összességében ez a puccs által eredményezett politikai vezetés nem sokáig maradt hatalmon, de közben Törökország közbeavatkozott azon címszó alatt, hogy megvédje a török kisebbséget, akik aggódtak emiatt a Görögországgal való újraegyesülés miatt. De aztán tárgyalások kezdődtek, visszaállították a korábbi vezetést, stb. És egy hónappal az eredeti puccsot követően, azt hiszem, volt egy második meglepetésszerű megszállás török részről, akik megszállás alá vették Ciprus északi részét, és ez sajnos a mai napig így van. És mivel ez egy megszállott terület, ezért az Észak-ciprusi török köztársaságot mindössze Törökország ismeri el. Valamennyire az izraeli telepekhez hasonló helyzetben Törökország különböző módon támogatja azt, hogy törökországi törökök Észak-Ciprusra költözzenek, és így nagyobb számban jelen legyenek a szigeten. A WC papírt nem lehet a WC-be dobni, és ha egy kis kukába kell dobni a WC papírt. Őrület, van lámpa! Átjutottunk, nagyon nehéz volt, rá se néztek, oda tartottam a szemeimet, és rá se nézett a csávó a határon. A másik oldalon már a török határőrök megnézték rendesen a személyét és bevitték a rendszerbe, úgyhogy most már le se tagadhatjuk, hogy átjöttünk török Ciprusra. Átjöttünk ugyebár Észak-Nikóziába, ami görögül amúgy Lefkosia és törökül meg Lefkosia. Rögtön, ahogy átjössz, van egy fogadó, amit közvetlen azután építettek 1572-ben, hogy 1571-ben az Oszmán Birodalom részévé vált Ciprus, és az is maradt 1878-ig, amíg akkor is a britek vették át az irányítást felette. Itt pedig van egy másik fogadó, amire az volt kiírva, hogy a Gamblers Inn, szóval a szerencsejátékos fogadó. Hello!
Ott van valami random ember képe, nem tudjuk ki, azt ki kéne deríteni. Számomra 120%-ban új információ, hogy a törökök kriketteznek. De az is lehet, hogy ez egy ciprusi dolog, mert egy brit volt, és ők meg kriket. Szerintem annyira nem meglepő módon azért feltűnően több a szemét például ezen az oldalon, meg az omladozóház. De ez valószínűleg többek között annak is tudható be, hogy mivel ez egy megszállt terület hivatalosan, és senki nem ismeri el, ezért ide semmiféle pénzbeli támogatás nem jut el az ilyen mindenféle projektekre, meg mondjuk szemétszedésre. De hát persze lehet társadalmi hozzáállásbeli különbség is abban, hogy most akkor szemeteljünk vagy ne. Szerintem egy órája vagyunk itt, vagy még annyi sem valószínűleg. Egyelőre az a benyomásom, hogy egyébként a másik oldal is tegnap este meg késő délután tökre halott volt, de itt meg még inkább, és ez még kisvárosibb. Itt van valami fociklubnak az épülete, ahol hátul edzettek is egy kis pályán, és így ilyen nincs nagy pálya, hanem csak egy kis pálya, meg egy kis épület mellette. Természetesen mindenhol engedezik az észak-ciprusi és a török zászló egymás mellett. Szerintem ez mondjuk így az egész világra és erre a régióra meg fokozottan igaz, hogy mindenhol az összes zászló ki lesz rakva, amit eszükbe jut. Fontos. Korrekció. Az előbbi mini focipálya, a mini klub mini épületével nem az egyetlen minden bizonnyára a városban, mert itt egy másik. Nagyon fun sztori. A török oldalon sikerült először olyan boltot találni, ahol elfogadnak bankkártyát. És ezzel egy időben megállapítottuk, hogy ha így egy ilyen 200 méterre tovább jössz a határnál, akkor ott az eurót már nem fogadják el, de közvetlen az átkelőpont utáni boltokban még minden úgy tűnt, ki van írva euróban, meg török lírában is. Megfigyelés number 2. Sokkal több ilyen tökre kis szűk út van, ahol a gyalogosként mész. Egyrészt nincs járda, másrészt félre kell húzódni, vagy felállni a szegélyre, hogy elférjenek melletted. A déli oldalon se voltunk még olyan nagyon sok felé, de szerintem ott kevésbé van így talán. Találtunk egy mecsetet is. Na jó, ez túlzás, hogy találtunk, mert látunk már mindenhonnan minaretteket. Szóval több is van, minden bizonnyal. Ez az első, amihez besétáltunk, már magában a mecsetben valószínűleg nem megyünk be. Egyrészt nem vagyok biztos benne, hogy nyitva van, másrészt nem vagyok megfelelően öltözve, de megtaláltuk az új mecsetet. Az mondja írva, hogy Yeni Jami Mosque. Nem tudom, Yeni Jami magában jelenti azt valószínűleg, hogy új mecset. Itt is szeretik a főnit. Ez az épület egy katedrális, amelyet a 13. században építettek eredetileg, aztán pedig átépítették mecsetté. Visszaértünk az idézőjeles határhoz. Most a senki földjén vagyunk éppen, totál. Most pedig hazasétálunk, és közben talán keresünk egy helyet, ahol lehetne enni, vagy valami. Úgyhogy ez volt a mai nikóziai adásunk vége.